vagy, mert a 9 méter nem volt meg, 9-15 egész pontosan. Mindegy, nem fogunk nagyon összeveszni az, hogy most miért is kellett megismételni. Vadnai, Keita. Szépen támadják le. Vadnai bedobása. Keita. Tavaly a köves nagyon-nagyon nehéz körülmények között maradt végül bent. Úgyhogy egy kifejezetten jó őszt produkált. Én pedig hát nem nagyon tud a háta mögé nézni, mert mindenki előtte van. Szalai, Géresi támadja. Tuivel. Keita. Motka. Most megiramodik, de Keita visszaér vele. És nem is történt szabálytalanság. Vadnai. Svestik. Nem az az első ilyen eset. Jelenleg Ottigbával szemben ebben a szezonban. Ilyenért büntetőt kap a Ferencváros, illetve büntetőt kap az a csapat. Vincia még, hárman mennek rá végül, mehet tovább, Cseri, Botka odalép hátul. Angelov, Keita üldözi és Keita el is veszi tőle a labdát, Fotyik. Elsőre úgy tűnt, hogy tovább engedi a játékot. A labda így, hogy megint a mezőköves jöhet Keita. Hárman is körbeveszik, és el is veszik a labdát tőle, aztán Keita csúszik oda kőkeményen. Busai pedig keménykedik egy kicsit vele. Belá labdával. Jó a visszatett labda, Ugrai még. Lassan lövőhelyzet, Ugrai még egy csel. Sok. A harmadik ember megállította, ellőhette volna szűken bár, de volt ott egy kis... Kim, szép összjáték, Csernik. Csernik még, Keita csúszik be. Nem nagyon volt teljesen egy óra. Szabó bedobás a Bartához, Keita ellopja tőle, Keita tartaná meg. Stresztik. Stresztik még. Dúgása. Holman veszi át. Demire átvenné Keita, már odaér, Gohér vág előre, Novák megintesen, el sem indul a labda. Egy-egy tehát. Burmeister indítását, közben Szalai kapcsolja le, Keita. Szabadulás. Mennek majd két hetes szünetre a csapatok, hiszen most majd úgynevezett FIFA napok jönnek. Les volt, de tényleg borzasztóan nehéz dolguk van az asszisztenseknek, ezt nem lehet elégszer hangsúlyozni. Nem kell elkezdeni megint valószínűleg ezt a videóbírós. Oh. Nem történt szabálytalanság, Keita pedig elindul. Vinicius megállította, ez is lap. Ez mondjuk egy olyan, amit a csapatért. Na de megy közben a mérkőzés, Keita, Iszlai. Becsapja Spirovskit, Keita, jól fordul le, Keita, és végül passzolni akart Lázárnak, pedig talán már akár lőhetett is. Eladja, Varga, még estében is vissza tudta szerezni azt a labdát, Keita. Tóth. És még mindig van, Veselinovics elhagyja. Keita vissza, Cseri. Jó lehet, Óvári. El is indul Óvári, Keita mellette, aztán hosszan szöktette magát. Lázár ütközte le, Keita már a labdával. Koszta. Cseri megtartja, és jól teszi tovább, Keita. Nono mellett, Keita még lerázza magáról a Nonót, és jó a passz is Farkasnak. Jön mögötte Lázár, Farkas volt most, Lanza Fáme még Farkassal. Az úgy már lövőhelyzet, Tuiverről kijön. És Keita megtolja, így viszont létszámfölényben jöhet a mezőkövesd, 5 támadó, 4 védő.
Jasmir Suljic könnyedén elveszi tőle cseri a labdát, Tóth, Keita. Két ember között jól lép ki, és szándékos utánarúgás. Néhány perc alatt Lazovic kap közben egy labdát, Keita ér oda megint. Keita kapja vissza és elindul vele, Keita hosszú lábaival, Pátkai megint megpróbálta leütközni, Keita viszont könyökkel, akit ugye elcsábított Kövesdről a Puskás Akadémia. Keita éppen a labdával, gyönyörű csellel Varga mellett, és megy cseri a bal oldalon. Jön a labda is, cseri indul meg, Fiola hozta. Talán másodszor vagy harmadszor ér a labdához, mióta beállt Keita. Két hatalmas biciklicsel, sokkal előrébb nem jutott vele, le is szerelték, de ezek szerint Pátkai szabálytalan volt. A két forduló nem olyan sok, a földön kell maradni, alázatra dolgozni tovább hátra, amíg 31 játéknap, de hogyha ugyanez lesz a munka, akkor annak meg lesz előbb-utóbb az eredménye. Gulat Böde pedig még megindul, rosszul adja Vargának. Keita. Fiervel rögtön elveszik tőle. Farkas, de tőle is Barta. Jó a csel, Barta belerúgja Keitába, Keita ezzel elindul. Keita még. Két jó cselt követően Pap rúgja föl, és jön egy sárga lap. Most már Stresztyikkel. Marek Stresztyik még. Keita. Szép testcsel, Keita fordul vissza, és jön a beadás. Baracskai fejjel, az úgy gyenge. A tő Jaurél egyébként ugye komoly stabilitás és állandóság jellemzi. Keita ellen a szabálytalanság közben, ez is sárga lesz. Keita. Volt azt, hanem Vadnai. Vadnai kapja vissza. Még ez is vonalon belül. Keita. Átforgatja a túloldalra Lázár felé. Bejön vissza Varga is. A mezőkövesd. Más kérdés, hogy sokra nem jutottak eddig ezzel. Keita Lázár felé fejjel megtolja. Még Kosztának jó. Oké. Közben Múl is felzárkózott a bal oldalon. Linár azonban remekül oldja meg. Keita. És már keresi Veszelinovicsot, meg is találja. Veszelinovics. Pálkovics van egyedül vele. Kudák átfordított labdája viszont jó Fótyiknak. Keita. Üresen van a túloldalon Farkas, ezt remekül látta meg Keita, és még a passz is pontos, ez pedig! De így nem jut el hozzá a labda. Linár. Veszelinovics. Keita, gyönyörű összjáték, és azzal pedig cseri mehet. Cseri még, középen jön Tóth, egy kicsit hoz. Fútyik. Keita. Üres a jobb oldal. Farkashoz viszont így fog eljutni a labda. A újpestiek elszaladtak meg. A második felében akár már pályára is léphet Novák. Ráépítette volna a támadó játékot Radványi Miklós, ezt többször el is mondta korábban. Stresztyik közben helyzetben, nincs szabálytalanság, Stresztyik. Kudák. Keita. Danilo mellett fordul meg, Keita, egy mélységi indítás Cserinek, befutható még az, így is van, Cseri egyből középre teszi, és Bobál feje volna György Ekember, aki elsőre sokat várt érzésem szerint. A visszapattanót viszont nem lőtte meg elég erősen, így aztán túlvel hárítani tudott. A túloldalon már a labda, nincs idő megnézni egyelőre a videót. Ez a mérkőzés egyébként a legutóbbi hazai találkozójára a Mezőkövesdnek, amikor kikaptak a Videoton ellen. 2-0-ra, akkor is nagyon stabil. Második helyen Paul Keita mögött. Szeretik Mezőkövesden. Keita. Éppen Cseri felé, ez is remek indítás. Megint Fiolával a párharc. Cseri még hoz. Jön az újabb beadás. Tújvel ér hozzá, középre ütötte. De megúszta most a Mezőkövesd, és ezzel még talán el tud indulni Tóth, hogyha bennmarad a labda. Bennmarad. Be is éri Tóth is. Szeles majd Keita a labda útja. Keita pedig egy hosszú indítással próbálkozik Cseri felé. Megcsúszik a labda a füvön, de bent tudja tartani. Újvel öklöz. Tóth veszi le. Keita. Cseri indul a bal oldalon. Jön a labda is. Cseri engedi maga elé. Négó zárkózik. Cseri aztán átível a túloldalra. Kedvez a helyzet a Paksnak. Hiszen jönni kell előre a Mezőkövesdnek, és kedvükre kontrázhatnak majd a vendégek. Cseri
kulcsára. Pillár vissza Keitához. Ugye most már azért az látszik a mezőkövesden is, hogy nem rontanak fejjel a falnak. Gohér kap közben jó labdát, jön a beadás. A különbség a két együttes labda kihozatalában az, hogy Keita mélyen visszalép, elkéri a labdákat és szépen is hozza el. Sőt, jól is osztja el rendre. Most is ezt látjuk, Gohér kap jó labdát, Cserinek.